Szevasztok, srácok és lányok! Ebben a mai videóban kipróbálok egy ilyen újabb Robloxos játékot. Ilyen gépfejlesztők leszünk. Na, csináljuk is meg a tutoriát. Nyissuk ki a skin case-t. Mi ez nem skin case, hanem... Na de adjuk le. És ez itt termeli nekünk a pénzt. Lehet level up-olni. Computers. Valami rért kapunk. Jó, oké, hagyjuk. Én úgy vagyok vele, hogy még egy ilyet csináljunk. Szedjünk fel egy kis pénzt, és ja, vegyünk egy ilyet, egy ilyen plastiket. Például most ezt júzoljuk ide. Rusty lett! No, guys! Rusty! Ez eléggé kaki. Nem baj, veszünk még egyet. És ebbe is feltesszük. Plastik, jó. Most már jobb. Akkor egy 5K-t kigyűjtök gyorsba. Meg is van az 5K. Ez meg mi a fene? Legjobb gépünket kaptuk meg most. Mindegyik kb. 10 körül. Kivéve. Ja, így. Most már így nagyon jó. És kapjuk a pénzeket. Ez már 100-et tervel, ez 68-et, ez meg 57-et. Szerintem legyen az, hogy a lakunkat bővítem. Jaj, a lakunkat bővítem. Egyet. Max lett. Max upgrade, amit most meg tudunk csinálni. Oké, kész lak. Szerintem akkor veszek egy ilyen bénát, egy ilyen kis picit, és nyissuk ki. What? Ilyen volt a legelején. Most többet ér. Szóval ennek is kell venni egy ilyen kis kakát. Hogy van már 20-kánk, ki is maxozzuk. Oké. Erre az oldalra jön ez a PC. Ebből is csinálunk egy bitangnak a gépet. Legyen az, hogy beleteszünk egy jó kis videókártyát, ami szintén wood lesz. Na nézzük, plastik 1x5-ös, ami eléggé szar. De fejlesztjük fel, most 10 szintre. És már csak egy kell. De ez tényleg a legrosszabb PC-nk. Úgyhogy megkapja a 15-ös szintet, megkapja tőlünk. Boom! Ez az. Most már ez a második legjobb PC. Ez kap szintén még 3-at. Nincs elég pénz. Gyerünk, gyerekek! Farmoljuk fel magunkat a 12 000-re. Így. Ne, és 10 kell vájtolni, vagy nem tudom. Erre elnézek. Daily shop. Itt egyelőre nincs semmi. Lesz annyira drága. Bocsi, a rossz base. Hol van a base-em? Én még ilyen kis tetőtlen béna kis házikóban vagyok, vagy hol. Ott is van. El is felejtettem. Lol. De botos vagyok, guys. Most szerintem csináljuk meg az elsőt. Ja, hogy itt a teleportálok. Szóval akkor ennyi is kell. 10 millió. Nos, hát ez eléggé sok. Jó, vettem egy woodot, megelőzök ezzel is. És kétszeres lett, azaz wood, és most fel is fejlesztjük. Meg is kapja a 15-ös szintet. Yes! Úristen, mennyi pénze van? Mennyi pénzt termel? Ennek nincsenek. Veszek egy bénábbi gépet, és átfal egy rárt. A rárt nagyot. Nem ez, de... Ennyi erővel nem tartottam. Úristen, észre se vettem, hogy már 112 000-be kerül a fejlesztés. Elég jól haladunk. Nézd, fel is van fejlesztve. Ez a kis sor. Guys, ez az. Már csak ez kell. Ez még easy lesz. Mi a fene? Gyerekek, mi történik itt?
akkor nézzük meg, ez termelt nekünk már 9k, de ez itten már szekkenként majdnem 1k termelt, úgyhogy innen ez a gép és ez a gép majd mehet is a levesbe, hisz semmit sem érnek nekünk. Úgyhogy inkább ezt felfejeztem, csak így random. Ezt megfogom, eladom. Veszek egy kék szilvert és egy bronzot. Amelyik jobb lesz, azt fogom. Jó, ez furán nézett ki. Gyerünk, gyerünk, epik. Ó, úristen, thank you, úristen, secret. Gyerünk. Yeah, kaptunk akkor egy ilyet a ládából. Egy ilyet, meg egy ilyet. És egy ilyet kaptunk, gyerekek. Úristen! Yeah. Na, ez ide kerül a legjobbak sorjába. És mivel már csak 3 PC van, és ez nem annyira jól termelő. Úgyhogy inkább ezt eladom, és ide teszem ezt a nagyon menő, brutál PC-nek kinéző kis hétét. Ide meg a két ilyen rér kis lazábbat. Na de, ez önmagában 300-at termel, mint ez 20-ason videókártyával együtt. Úgyhogy veszek 1, 2, és amúgy csak most veszem észre, hogy megvan a 300k. De hát 5-öt vettem. Ez egy plastik. Ez meg egy ilyen wood. Ez meg egy ilyen. Ja. Szóval, belegyúzolom ebbe. Ne, megint elrontottam. Elrontottam. De se baj. Ez 35 termel. Ez 36-ot, ez jobb. Akkor ezt is switcheljük ki. Mert hiába néz ki menőn, sokkal többet termel. Akkor ezt fordítva fogjuk csinálni. Ezeknél se fogom. És közben ez most termel már 1k-t. Fejlesztéseket. Ezt meg felfejlesztem gyorsban. Egy kis pénzecske, ezért csak körbefutok, meg is van már 160, bocsánat. Jó. Megáll az alkotó. Melyik termel jobban? 20-oson, ez meg 15-oson 5k. Jó, igazából nem vagyunk. Let's go. Így tovább, szedjük csak felfele ezeket is pénzeket. Elég kicsik még hozzám képest ezek a pénzek. Na de, mivel ez többet termel, ezt fogjuk először felfejleszteni. Kapott egy 21-es szintet. És fogyott a pénzem, hogy mindjárt visszavérve, csak felszedek egy pár százezrecskét. Basszus, rosszba fejlesztettem bele, gyerekei. Minden örülök, de szeretem. Nem baj. Visszajövünk. Boom! Na és mivel most is termel a legjobban, úgyhogy most inkább erre rakjuk. Good, nagyon jól lakunk, mindig azt kapjuk, amilyet rárakunk. Szóval most is, ja, let's go. Itt tovább. Szóval, most van 4 nagyon klafa pécénk. Na,
Ebből a kettőből csak az egyik fog kelleni. Sajnálom. De ki kell cserélni őket. Mert ez a két PC egyből felkerült. De ez instant elverte az összeset. Amikor beleraktam azt a kis cuccot. És guys, most vettem észre! Meg is van az 1 millió! Yeah! Guys, ez az. Elég jól haladunk. De remélem, hogy ti szerintetek is. Mert igazából ez elég jól esik, hogy meg lett az 1 millió, de most felfejeztem ezt is 20-asra. Nézzük meg, mennyit termel, és már most 7 termel. Jó, megvan a 662, nem, még nincs. Most van meg a 700, jó, oké? És egy kell, az 1 millió fejlesztés. Jó, minden bele kell adni, guys. Mindent bele kell adni. 200k-ért veszek egy ilyet. És utána beleteszem, mikor. Megvan az 1 millió, és fejlesztjük is fel. Most összesen 9k termel. Mert hogyha beleteszük ezt, hát guys, ez nem volt a legjobb. Nekem erre egy véleményem